Én is sok szeretettel mindenkinek. Mi karácsonyi dalokat hoztunk, talán lesz köztük olyan, ami ismerős is. Elsőként Johann Sebastian Bachnak az Indulci Jubilo koráját fogják hallani, majd Kata fog mondani egy verset, szintén karácsonyi verset. Aztán egy angol zeneszerzőnek, Thomas Tallisnak egy karácsonyi motettája hangzik fel, és a legvégén pedig Bárdos Lajos tanár úrnak a karácsonyi bölcsődala. A karácsonyi bölcsődalt Szép Adrián fogja vezényelni, mondjuk úgy, hogy másodkarnak. Köszönöm. Sok dolga van a teremtőnek, mindenki velő